A józan lehetőségek világából érkezett. Eddigi életében semmi olyasmi nem történt, ami felkészítette volna a jelen zűrzavarára. Mit is mondott, hölgyem? Mi a neve a hotelnek? Clermont, ismeri? Ezen a környéken se szeri, se száma a hoteleknek. Járt már ott az előtt? Nem, még soha. Egy képeslapban láttam a hirdetésüket, amikor a lányomnál jártam Skóciában. Nagyon jónak tűnt. Azt írták, kitűnő a konyhája. Még hogy kitűnő? Itt, Angliában? Na, ne nevettessen! Köszönöm. Segíteni kérem? Na hát, ez mégiscsak. Őszintén szólva másnak képzeltem. Jó napot, asszonyom! Isten hozta a Clermontban. Bevihetem a csomagokat? Ha kérhetném. Köszönöm. Kövessen, asszonyom. Különös barátság. Jó napot! Jó napot! A nevem Mrs. Arthur Palfrey. Önöknél foglaltattam szobát. Igen, Mrs. Palfrey. Isten hozta a Clermontban. Már vártuk önt. Egy ágyas szoba a hónap végéig. Nos, a vacsorát pontban 7-kor szolgáljuk fel, a reggelit 7-től 9-ig. Az étlapot a liftben függesztjük ki. Remélem, hogy nem vegetáriánus. Tessék? Ugye nem vegetáriánus? Nem. Remek, arra nincs kapacitásunk. Summers? És szép a szoba? Hogyne. Az egyik legszebb szobánk. Köszönöm. Erre parancsoljon. Kérem, megfogná egy percre. Köszönöm. Na. Jó. Jaj, nekem. Szűket az hely. Na. Nézzük csak. Ezt ide. Ezt meg ide. Rá. Na jó, úgy. Na. Kérem, adja azt is. Na. A fürdőszobát a bal oldalon találja. Azt javaslom, legalább 5 percig folyassa a vizet, ha jó meleget akar. Na hát, köszönöm, asszonyom. És a maga helyében korán mennék reggelizni, hogy elkerüljem a tumultust. Köszönöm. Kérem. Édes Istenem!
Az első benyomás, ahogy a mama szokta mondani. Te jó ég. Istenem! Jó estét, asszonyom! Jó estét! Parancsoljon! Ez lesz az ön állandó asztala. A nevem Violet, én fogom kiszolgálni. Ha szeretne valamit a saját dolgai közül itt tartani, szóljon. Ez igazán kedves öntől. Van egy bizonyos dzsem, amit reggelire eszem, és esetleg a diétás kenyerem. Hagyja csak nálam, gondom lesz rá, hogy minden reggel itt találja. Köszönöm. Színházba megy este? Könnyen lehet. Tessék. Köszönöm. Na, milyen ízetlen. Egészségünkre. Jó estét! A nevem Elvira Arbuthnot. Gondoltam, bemutatkozom, és a segítségére sietek. Köszönöm. A nevem Sarah Palfrey. Tudom. Az 1-es számú szabály, nem öltözünk túl a vacsorához, ha lehet. Így jobban beleolvadunk a szerény környezetbe. Értem. Épp indulok a társalgóba tévézni. Nekem időbe telik oda bicegni, úgyhogy megelőzöm a többieket. Ott szoktunk kávézni, és megnézzük az épp esedékes sorozatot. Igazán örömmel venném, ha elkísérne, amennyiben bírja a megpróbáltatásokat. De hát mit tudnak nézni a tévében? Csak nem valami amerikai szörnyűséget? De igen, a Szex és New Yorkot. Heti dózisokban adagolom, akár egy orvosságot. Azt élem át, hogy nem olyan fájdalmas itt hagyni ezt a világot. Mrs. Burton, Szex és New York? Megyek! A nevem Shirley Burton, és te hozta a Clermontban. Köszönöm. A nevem Sarah Palfrey. Tudom, már hallottam. Csatlakozik hozzám ma este a mi kis kalandunkhoz? Nem, ma este nem. Ó, milyen kár. Nem is tudja, mit veszít. Ez már az ismétlés ismétlése. Így módon 3-szor is látom. Olyan pikáns. Mrs. Burton? Mi itt mindannyian oda vagyunk, érte? Akkor jó éjszakát! Jaj, Arthur, hogy mibe keveredtem.
Violet! Nem kérem ezt a szamóca dzsemet. De hát mindig szamóca dzsemet eszik. Pontosan, éppen ezért van elegem belőle. Jogom van egy kis változatossághoz, nem? De bár emlékeztetném, hogy én vendég vagyok itt, nem bentlakó. Nincs kedve megkóstolni az én lekváromat? Nem, köszönöm, Mrs. Palfrey. Én csupán gyakorlom a jogaimat. Ettől úgy érzem, élek. Jó magának. Ezt még Mrs. Thatchertől tanultam. Jó reggelt, üdvözlöm! A nevem Vera Post. Jó reggelt, Sarah Palfrey vagyok. Igen, tudom. Remélem, hosszú ideig élvezhetjük a társaságát. Meddig tervezi a tartózkodását nálunk? Még nem tudom biztosan, majd havonta meghosszabbítom. Értem. Vannak rokonai Londonban? Hogyne? Igen, egy unokám él itt, Desmond, a British Múzeum archívumában dolgozik. Csodálatos. Felteszem, gyakran meglátogatja majd. Nos, roppant elfoglalt fiatalember. Mindazok. Az én családom Bournemouthban él, de azért elég gyakran jönnek látogatóba. Hát ez igazán remek. Igen. Komolyan fontolgatom, hogy magam is oda költözöm. Ez nagyszerű ötlet. Az időjárás minden esetre kellemesebb. Igen, és gyönyörű hely, életteli, nyüzsgő, izgalmas. Én azt hittem, az érdekes dolgok Londonban történnek. Igaz, csak valahogy soha nem velünk. Ön özvegyasszony? Mrs. Post, nem túl korai még az efféle kihallgatás. Elnézést kérek, igazán nem akartam. Nem, nincs semmi baj. Igen, özvegy vagyok, már jó ideje. Jó magam is, igen. Akárcsak Mrs. Arbuthnot. Kétszeresen. Tessék, narancslekvár, ez megfelel, fenség. És a jó modor, gyermekem? Önöknek hozhatok még valamit, hölgyeim? Nem, köszönjük. Azon gondolkodom, hogy felhívom az unokámat, és meghívom ide ebédelni. A vasárnapot javaslom. Vasárnapot? Vasárnaponként a marhasült elég tűrhető. Szervusz, Desmond, én... Jelenleg nem vagyok itthon. Kérem, a sípszó után hagyjon üzenetet. Amint tudom, visszahívom. Szervusz, Desmond. Itt a nagyanyád. Anyád bizonyára említette, hogy itt vagyok Londonban, és szeretnélek meghívni ebédre vasárnap, ha éppen ráérsz. Jó lenne, ha végre láthatnálak, és beszélgethetnénk. Kérlek, hívd fel a Claremont Hotelban, ha van pár perced. Rendben? Hát, akkor most el is búcsúzom, kedvesem. És... Jaj, ne! Halló, Desmond! Ezek a nyavajás szerkentyűk. Ahogy teltek múltak a hetek, egyre nagyobb erőfeszítésébe telt, hogy meggyőzze magát, rendben mennek a dolgok. Telefon! Mr. Osborne, telefon! A napok kezdtek egybefolyni, és szép lassan már csak a várakozás maradt. Mrs. Burton, telefon! Egyszer csak azon kapta magát, hogy végképp nem talál se magyarázatot, se mentséget arra, hogy az unokája miért nem telefonál. És akkor hirtelen rájött, hogy soha nem is fog. Mrs. Palfrey? Hiszen ez nem egy szó. Hallották ezt? Heves záporok. Heves záporokra számíthatunk. Az én időmben egy rádió bemondó még ki tudta ejteni azt, hogy heves záporok. Jó ég. Mi lett a BBC-ből? Nem tudom, uram. Elnézést. Mit gondolnak, lesz ma eső? Feltehetően. Jaj, nekem. Milyen messze van ide a posta? A 4. sarkon jobbra, majd a 2. balra.
Értem, köszönöm. Akkor megkísérlem. Mrs. Palfrey, de örülök, hogy elcsíptem. Megtenne nekem egy apró szívességet? Igen, de most épp a postára indulok. Az pont útba esik. Volna olyan kedves, elhozna nekem egy könyvet a könyvtárból. Félretették, a nevemmel megtalálja, még csak kerülnie sem kell. Itt a könyvtárjegyem. Nagyon köszönöm. A 4. sarkon jobbra, a 2. balra. Könnyen megtalálja. Köszönöm. Több piszkozatot is készített, mielőtt megírta a tökéletes levelet lányának, melyben sikerült megfelelő visszafogottsággal kifejeznie aggodalmát Desmond hallgatását illetően. Mint már oly sokszor életében, alaposan átgondolta, hogyan fejezze ki igényeit. Vajon a másik szemében nem látszik-e túl követelőzőnek, túl magányosnak, esetleg mindkettőnek? Jaj, nekem. Hadd segítsek. Nincs semmi baj, köszönöm. Én nem úgy látom. Tessék bejönni hozzám. Pihenni pár percet. Segítek. Ez az. Óvatosan, jó? Tessék vigyázni, lépcső. Alaposan megütöttem a térdem. Megint lépcső, és már itt is vagyunk. Jól van. Tessék várni egy pillanat. Hát legalább senki se látta. Tessék csak mutatni. Nem vészes. Annyi biztos, hogy túléli. Hozok egy kis fertőtlenítőt. Maga nagyon kedves. A nevem Ludovic Meyer. És ez nem vicc. De ez még semmi. A barátaim Ludónak hívnak. Az én nevem Sarah Palfrey. Most csak ugrat. Nem, eszemben sincs. Akkor van egy közös bennünk. Mindkettőnknek röhelyes a neve. Bocsánat, de nincs kötszerem. Viszont az ingem 100% pamut. Ezt igazán nem kéne. Nagyon csíp. Csak egy kicsit. És most milyen? Sokkal jobb. Biztos? Igen. Rá tetszik tudni állni? Megpróbálom. Igen. Igen, sokkal jobb. Tudja, nagyobb volt az ijegység. Remek. Hál' Istennek. Megkínálhatom egy kis teával? Nem, köszönöm, nem. Már így is elég bajt okoztam magának. Szó sincs róla, épp főzni akartam egyet. Ezt most komolyan mondja? Cserkészbe egy szóra. Ez esetben szívesen elfogadom, köszönöm. Nagyszerű. Tessék helyet foglalni. Érezze magát otthon, már is jövök. Szerencsém volt, hogy a segítségemre sietett. Csak keresek egy bögrét, ritkán fogadok vendéget. Ezek szerint nemrég lakik itt. Nem az enyém a lakás, csak vigyázok rá. Ezért ingyen lakom itt. Amúgy mással keresem a kenyerem. Feltehetően zenével. Ezt miből tetszik gondolni? Hát... Nem, azt csak az utcán használom. Az utcán? Vannak fiatalok, akik zenélnek az utcán pénzért. Amúgy aféle író vagyok. Csak laptop nélkül. Egész nap egy kávéházban ülök és írok, amíg ki nem dobnak. Akkor hazajövök az én jó öreg, hűséges Remingtonomhoz, és... Ding!
Amíg a szomszédok nem ordítoznak. Megjelent már valamelyik műve? Nem, még nem. De azért próbálkozom. Nos, az ilyesmihez idő kell. Maga még fiatal. Csak ezt hallom az elmúlt 26 évben. 26? Az unokám is 26 éves. Ó, jóságos ég, már ennyi az idő, még lekésem a vacsorát. Messzire tetszik menni? Nem, nincs messze. A Claremont Hotelhoz, a Lancaster Gate-nél. Akkor már is szerzek egy taxit. Köszönöm. Taxi! A taxi előállt. Boldog lennék, ha meghívhatnám a hotelba vacsorára egyik este. A Claremontba? Hogy némiképp megháláljam a kedvességét, ha lehet. Na hát ez igazán remek lenne. Mondjuk a szombat megfelelne? Miért is ne? Akkor szombaton találkozunk. Végre itt van. Már attól féltem, hogy elrabolták. Azt azért nem, de volt egy kis kalandom. Akár csak Lady Chatterleynek, ahogy elnézem. Nagyon sajnálom, de elejtettem, de nem volt szándékos. Nem számít, kedves magától, hogy elhozta. Képzelje, vendégem lesz szombat este vacsorára. Egy kedves fiatalember. Hála Istennek! Végre valahára megismerhetjük ezt a rejtélyes unokát. És ez csodálatos. Van felesége? Vagy barátnője? Nincs, azt hiszem nincs. Na hát, ez nagyszerű. Jaj, nekem. Elnézést kérek. Megkérdezhetem, hogy a környéken lakik-e? Itt lakom. Miben segíthetek? Egy fiatal embert keresek. Itt lakik valamelyik alapsori lakásban. Író. Úgy hívják, hogy Ludovic Meyer. Mrs. Palfrey! Itt is van szerencsére. Jaj, Ludo, de jó, hogy megtaláltam. Hogy van a térde? A térdem az begyógyult, de ejtettem helyette más sebeket. Ha nem haragszik, ezt a mondatot ellopom. Tessék, hogyan? Nem számít, meghívhatom egy teára? Ó, nem, köszönöm. Azért jöttem, hogy elmondjam, micsoda kalamajkába keveredtem. Jaj, ne, üldözi a rendőrség? Ó, nem, ne vicceljen, ez komoly dolog. Értem, elnézést. Folytassa. Kissé meggondolatlanul elmeséltem a többieknek, hogy meghívtam egy fiatalembert vacsorára, szombat estére, és mindenki azt hitte, hogy az unokám, az Desmond. És? Én nem cáfoltam meg. Nem szóltam egy szót sem, olyan váratlanul ért. Tudja, sosem látogat meg, még csak nem is telefonál. Úgyhogy mindenki úgy gondol rá, mint az én rejtélyes unokám. Én nem látok ebben problémát. Miért ne lehetnék egy estére az unokája? Megtenné. Hát persze. Komolyan mondja? Miért ne tenném? Köztünk szólva nekem soha nem volt nagymamám. Ugyan már mindenkinek van nagyanyja. De én egyiket sem ismertem. Értem. Nagyon köszönöm, hogy vállalja. Ezt pedig magának hoztam. Nem kellett volna. Ugyan már, erre valók a nagymamák. Na, nyissa csak ki. Nem biztos, hogy jó, de 100% pamut. Nagyon kedves, köszönöm. Na és hogy szólítsam? Nagymama, nagyi, a Mrs. Palfrey kicsit furcsa lenne a többiek előtt. Igen, nos, amikor még kisfiú volt, Desmond úgy szólított, hogy Sasa. Értem. És ki ez a Desmond?
Az igazi unokám, illetve a másik unokám. Na és milyen ruhát hord Desmond? Ne aggódjon, majd kitalálok valamit. Akkor szombat este. Sasa. Remélem legalább rendes cipőt vesz fel. Hello, Sasa. Csodásan nézel ki. Te is rendkívül elegáns vagy. Felkészültél mindenre? Teljes mértékben. Csak hallhatnám még egyszer a nevemet? Jaj, nekem. Desmond. D-E-Z-M-O-N-D. Desmond. És ki az a Desmond? Jól van, nyugalom. Ragyogó színész vagyok. Nagyon muszáj. Köszönöm. Töltenél bort, kedvesem? Hogyne. Mrs. Post. Jó estét! Csak nem ő az unokája. De igen. Hát persze, hisz le se tagadhatná, olyan nagy a hasonlóság. Jöjjön csak vissza, kérem. Úgy örülök, hogy végre megismerhettem. Rengeteget hallottam magáról. Olyan érdekes lehet a munkája az archívumban. El se tudok képzelni ennél szebb hivatást. Vasárnap is nyitva tartanak? Igen. Nem. Bocsásson meg, úgy értettem, hogy dolgozom-e vasárnap. Természetesen nyitva vagyunk. Az év 52 hetében, a hét minden napján nyitva tartunk. Remélem a jövőben majd gyakrabban látjuk itt. Van egy unokahúgom, roppant bájos teremtés. Csütörtökönként szokott meglátogatni. Nem mondta, hogy ilyen jóképű fiatalember az unokája. Feltételezem, hogy van már barátnője, igaz? Mrs. Post, halassza későbbre a kihallgatást. Legalább hagyja őket megvacsorázni. Bocsánat, nem akartam zavarni. Jó estét. Mrs. Arbuthnot. Én... Tudom. Isten hozta a Clermontban, fiatalember. Remélem jó erős a gyomra. Jóságos ég, egy szappanoperába csöppentem. Mrs. Arbuthnot már évek óta a Clermontban él. Meg is látszik. Kiül az arcára. Ne dőljön be a látszatnak. Igazán kedves volt hozzám az első napokban. Teljesen igaza van. Ahogy a költő mondaná, a dolgok lelkét kell látnunk. Ez Wordsworth. Úgy bizony. Szereti őt? De mennyire? Ő az én utitársam, mindenhová magammal viszem. Maga szereti? Kedvelem, de William Blake az én emberem. Ő volt Arthur kedvenc költője. És ki ez az Arthur? A nagyapád volt, drágám. Ó, igen, persze. Úgy látszik, ez öröklődik a családban. Köszönjük. Nagyon köszönöm. Jó étvágyat! Köszönöm. Viszlát! Én ezt túlságosan is élvezem. Gondolja, hogy ez bűn? Ne, élvezze csak ki, amennyire lehet. Én sem élveztem még soha ennyire, hogy ki vagyok öltözve.
Köszönöm. Lehetek bántóan őszinte? Jó ég, nem is tudom. Mit keres maga itt? Nem illik a képbe. Ez egy hosszú történet. De be kell vallanom, mégis jól érzem magam. Biztonságban vagyok. Mrs. Arbuthnot szerint itt nem hagyják, hogy meghalljon az ember. Legalábbis ő szeretné ezt hinni. Én úgy képzelem magát, mint aki körbeutazza a földet. Bejárja az egzotikus helyeket. Annak idején sokat utaztunk Arthurral. A nagypapával. Borzasztóan kedvelte volna magát. És maga is őt. Elnézésüket kérem a zavarásért. Mrs. Burton. Éppen színházba készülök a barátaimmal, de a világért sem akartam kihagyni az alkalmat, hogy megismerjem az unokáját. Üdvözlöm, kedvesem, Shirley Burton. Desmond, nagyon örülök. Ó, látom a külcsín és a sárm. Önöknél családi vonás? Ez igazán kedves öntől. Kitűnő génjei vannak, Mrs. Palfrey? Hát nem bámulatos, hogy az emberek azt látják, amit látni akarnak. De igen, bámulatos. Igazán nem kell kikísérnie. Nem kell, de én szeretném. Nem is tudom, hogy köszönjem meg. Fogalma sincs róla, kedvesem. Milyen sokat jelentett ez nekem. Ez fordítva is igaz. Maga ötleteket adott nekem, Mrs. Palfrey. Igazán? Kezd összeállni egy történet a fejemben. Maga sokat segíthetne. Örömmel, de hogyan? Ha esetleg megosztaná velem az élményeket, amelyek fontosak voltak az életében. És cserébe én is mesélnék az enyémekről. Mindaz, ami fontos volt nekem, már csak emlék maradt. Itt élnek a fejemben. És itt. Pontosan ez az, amiről beszélek. Oh. Mrs. Palfrey! Csodálatos fiú! Alig várom, hogy az unokahúgom megismerje. Valami assúlja nekem, kedvesem, hogy a végén még rokonok leszünk. Mrs. Post, ne rémisze halálra szegény asszonyt. Mrs. Palfrey, jó estét! Hivatalosan még nem mutatkoztam be. A nevem Lorna de Salis, és ő a fiam Willy. Nagyon örülök. Csak ideiglenesen tartózkodunk a Clermontban, amíg be nem fejezik a lakásunk felújítását. Színházi emberek vagyunk. Ó, a családban ez generációról generációra öröklődik. Én ugyan nemrégiben visszavonultam a pályától, Willy egy amatőr színtársulat vezetője, amely tehetséges fiatalokból áll, akik rendkívül ígéretesek, és időnként besegítek nekik egy kicsit. Mit gondol, érdekelni az unokáját a mi kis amatőr csoportunk? Mert szerény véleményem szerint az a fiú tökéletes, egyszerűen színpadra termett. Mit gondolsz? Igen, pontosan így van. Őszintén szólva nem tudom. Ugyanis ő író, illetve rengeteget dolgozik az archívumban. Az archívumban? Igen, a British Múzeumban. De hát hogy lehet egy ilyen arcot eldugni egy poros archívumba? Inkább mutogatni kéne. A színpadon, a tévében, vagy akár a filmvásznon. Willy, drágám, csillapodj le végre. Vigyáznod kell a vérnyomásoddal. Néha úgy el tudja ragadni a szenvedély. Éppen ez teszi őt olyan ragyogó színésszé. Kérem, tudassa majd velünk, hogy döntött az unokája. Igen. Rendben van. Viszlát. Jó éjszakát! Manapság egy fiatal ember, akinek ilyen kifogástalan a modora, többet elárul önről, Mrs. Palfrey, mint a fiúról. Köszönöm, Mr. Osborne. De azért némi része a lányomnak is volt ebben. Annál inkább, hiszen ez is csak önt dicséri, Mrs. Palfrey.
Mrs. Palfrey! Telefon, az unokája. Desmond? Jó reggel, Sasa. Képzelje, egész éjjel írtam. Hát maga az. Óriási sikere volt itt a Clermontban. Úgy érzi, hogy kettőnknek volt sikere a Clermontban. Sasa, mondja csak, észrevette, hogy milyen gyönyörű napunk van ma? És Mrs. Arbuthnot csak ült ott, vicsorogva, mint egy sárkány, és várta, hogy végre felszolgálják a levest. Nos, mit szól hozzá? Magára ismert a történetben? Sikerült megfognom? A pontos ábrázolás kétségtelenül nagy erénye a történetnek. De maga nem ismert engem boldog feleségként. Tudja, sikerült megtalálnom a majdnem tökéletes férfit. Majdnem? Sajnos túl korán elment. Még szerelmesek voltunk. De így módon, hogy előttem halt meg, ráébredtem, mekkora erő van bennem, amit addig nem is sejtettem. Képes voltam méltányolni a függetlenséget, és megtanultam bátran szembenézni a halandóságommal. Hál' Istennek, a maga korában ez még nem szempont. Ludo. Rosie... Szia. Te még nem ismered a nagyanyámat. A nagyanyádat? Sasa, bemutatom Rosie-t. Sokat meséltem róla. Bocsásson meg, kedvesem, de az én koromban az ember sok mindent elfelejt. Nagyon örülök. Sasa, megbocsátanád, ha néhány percre magadra hagynálak? Köszönöm. Rosie! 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 Mi a fene ütött beléd? Felébredek egy reggel, és sehol se vagy. Eltűntél. Csak egy pár koszos zokni maradt utánad. Akkor azt gondoltam, hogy neked teszek szívességet. Ez így van. Sokkal jobbat érdemelsz nálam. Ez is így van. Most, hogy sikerült tisztáznunk. Mi ez a nagymama ügy? Ezt hogy érted? A te nagyanyád meghalt? Az embereknek általában 2 nagyanyjuk van. Szóval ő az amerikai? Persze. Nem látszik rajta? Mit tudok én rólad? Amikor távolról megláttalak titeket, arra gondoltam, jesszus, Ludo új korszakába lépett. Mód és Harold. Ha érted, mire célzok. Nos, megint tévedtél, mint mindig. Örülök, hogy láttalak, Rosie. Bár én is ezt mondhatnám. Egy ilyen kiváló képességekkel rendelkező fiatalembernek, mint maga, miért nincs barátnője vagy felesége? Kiváló képességeim csak a mézes hetekre tesznek alkalmassá, a jelzálog fizetése már nem. Hogyan? Csak azt jelenti, hogy a társas kapcsolatok terén nincsenek frenetikus sikereim. Ah. Például van egy anyám... Ezt régóta gyanítottam. Akit hónapok óta nem láttam. És miért nem? Nem is tudom, mintha különböző bolygón élnénk. Én néha betekintek az övébe, de ő soha az enyémbe. És mindig úgy távozom, mint valami vadidegen. Attól tartok, pontosan értem, miről beszél. És az apja? Az apám hamar feladta. Elfáradt és korán meghalt. Oh. Azt hiszem, borzasztó fontos, hogy az embert elismerjék. Mert még belepusztulhat a csalódottságba. Tudja, anyám csalódott bennem. Ugyan miért csalódott volna? Nagyon szívesen találkoznék vele. Most mit nevet? Bocsánat, csak elképzeltem magukat együtt. Tényleg ne haragudjon, de ez a kép valahogy olyan bizarr volt.
Azt hiszem, valami egészen mást szeretnék ma reggel. Friss narancslevet innék, nem ezt a dobozosat, és tojásrántottát. Ahogy óhajtja, asszonyom. Hát végre megvagy. Desmond, mi az ördögöt keresel te itt? Te hívtál fel. De az már hetekkel ezelőtt volt. Nézd, itt nem beszélhetünk. Menjünk valami nyugodtabb helyre. Ne szólj egy szót sem, csak gyere utánam. Megmagyaráznád, mi folyik itt, nagymama? Ssss! Ne kiabálj úgy! Itt nem fogadhatunk látogatókat, különösen nem rokonokat. Ez képtelenség. Így van, teljes mértékben egyetértek, de itt ez a szabály. Nos, ha ebédelni vagy vacsorázni akarsz velem, boldog vagyok, de sajnos itt nem tehetjük, és jó lenne, ha előre megbeszélnénk. Nyugodtan mondj egy napot. Meglehetősen elfoglalt vagyok. Egy könyvet írok. Tessék? A kőkorszak művészetéről. Hát, az rendkívül érdekes lehet. Mit mondjak a mamának? Végül is miatta vagyok itt. Miatta ne nyugtalankodj. Majd beszélek vele. De most tényleg menned kell. Sajnálom, de szeretnék nyugodtan megreggelizni. Ki volt ez, Mrs. Palfrey? A könyvelőm. Ezek a könyvelők. Hogy lehet, hogy ezek mind olyan egyformák? Igazán kedvelem őt, nagyszerű szakember, de mindig a legrosszabbkor jelenik meg. Az ember soha ne kedvelje meg a könyvelőjét, Mrs. Palfrey. Igaza van. Ez meg micsoda? Tojásrántotta. Nem ezt rendelte? Tényleg? Úgy látszik, elment az eszem. Ahogy mondja, asszonyom. Mrs. Palfrey, megengedi, hogy leüljek? Miről van szó, őrnagy? Őrnagy? Úgy nézek ki, mint egy őrnagy? Ez lesz csak a nagy hír a húgomnak. Elnézést kérek, Mr. Osborne, de teljesen máshol járt a fejem. Olyan szokatlanul zűrös volt ez a reggel. Kérem, foglaljon helyet. Teljesen kiment a fejemből, mit akartam mondani. Megesik néha, igen. A mikorunkban időnként elfelejtjük a dolgokat, mindegy, hogy miről van szó. Eszembe jutott, hogy miért is ültem az asztalához. Szeretném, ha elfogadná a meghívásomat. Megtisztelne azzal, hogy a vendégem lesz egy szabadkőműves esten? Mit csinál az ember egy szabadkőműves este, Mr. Osborne? Remélem nem kántálni kell, vagy embereket feláldozni. Nem. Nem, semmi ilyesmi ez most. A hölgyek estéje lesz, és örülnének, ha el tudna jönni. Engem pedig megtisztelne, ha a vendégem lenne. Akkor elfogadom a meghívását, Mr. Osborne. Ez már kész összeesküvés. Látnia kellett volna, hogy lökdöstem ki az unokámat a hotelból. Ha rájönnek, örökre kitaszított leszek. Kitaszítja ki. Csodálkozom magán, Mrs. P. Hová lett a bátorsága? Nyugodjon meg, ez csak az anyám. Mi az, hogy csak? Szia, mama. Na, és mivel foglalkozol? Írogatok. Úgy értem, miből élsz? Olyan vagy már, mint egy amerikai.
Hízelgéssel nem sokra mész. Nem mondhatja rólam, hogy korlátolt asszony vagyok. De hónapok óta nem látom a fiamat, aztán egyszer csak beállít magával, és én még csak magyarázatot se kérek. Mrs. Meyer, nincs itt mit megmagyarázni. Aféle tiszteletbeli nagymama lettem. Fogja be a fülét, mert még zavarba hozom. Megyek, főzök egy teát. Tudja, a fia rendkívül tehetséges fiatalember. És hihetetlenül kedves volt hozzám, amikor magam alatt voltam. Büszke lehet rá, és magára, hisz ön nevelte ilyennek. És ha netán nem tudna róla, sokat gondol magára. Éppen ezért lettem nagyon kíváncsi önre, és szerettem volna megismerni. De igazán nem akartam tolakodó lenni. Talán nem látszik, de rengeteget küzdöttem, hogy mindent megadjak neki. Én nem támaszkodhattam a férjemre, ahogy a más asszonyok. Teljesen egyedül neveltem fel, és igenis büszke vagyok erre. Egyetlen percet se sajnálok. Most is ugyanúgy tennék mindent, ha előről kéne kezdenem. Csak néha a dolgok nem úgy alakulnak, ahogy reméljük. Mit akarsz te itt? Elrakható. Egyszerűen elrakható. Mr. Osborne, magának bizonyára olasz vér csörgedezik az ereiben. Írdvér. Akkor ez mindent megmagyaráz. Indulhatunk? Valahogy rossz érzéseim vannak ezzel az estével kapcsolatban. Nem. It's never too late to have a fling. Autumn is just as nice as spring. 'Cause it's never too late to fall in love. Boopy-doo, boopy-doo, boopy-doo. It's never too late to wink an eye. I'll do it until the day I die. And it's never too late to fall in love. Boopy-doo, boopy-doo, boopy-doo. If I say I'm too old for you, then I can make a nice song. Find that phone. The old one tastes much nicer. It's never too late to say I die, and it's never too late to fall in love. 2, 3, 4, 5, 6, go! Igen, remek előadás volt. Feltétlenül úgy éreztem, hogy meg kell Bár meg kell, hogy mondjam, voltak benne bizonyos vitatható jelenetek, de mégis azt mondom, hogy kiváló volt az előadás. Nem, azt azért nem mondanám, de minden esetre meg kell nézni. Igen, én is úgy gondolom. Igen, igen. Nos, a vacsora azért feltétlenül jobb volt, mint a Clermontban. Igazán kellemes este volt, köszönöm. Sétálhatnánk egy darabon? Aztán, ha mégis elfáradunk, még mindig leinthetünk egy taxit. Ha úgy érzi, képes rá. Mrs. Palfrey, repülni is tudnék! Isten! Azóta nem éreztem ilyen jól magam egy nővel, amióta
Utoljára jól éreztem magam egy nővel. Szólíthatom Sarának? Hogyne, hisz így hívnak. Időnként olyan magányosnak tudja érezni magát az ember a Clermontban. Igen, megesik. Nekem csöppet sem való az özvegység, és az jutott az eszembe, hogy ha egyesítenénk az erőinket, talán könnyebben elboldogulnánk. Egyesítenénk erőinket? Vehetnénk egy kis házat odalent Tunbridge Wells-ben. Élnek ott régi cimboráim. Azt hiszem, nem egészen értem. Valakit felvennénk, hogy vezesse a háztartást. Időnként kiruccanhatnánk a környékre, remekül elszórakoznánk. Partikat adnánk, ahol sajtot és bort szolgálnánk fel. Sajtot és bort szolgálnánk fel? Mr. Osborne, kérem, ne is folytassa. Azt hiszem, jobb, ha most taxi után nézünk. Nem közönséges sajtokról beszélek. Nem olyan egérrákta sajtokról, amiket a Clermontban szolgálnak fel. Nem. Hanem olyan igaziakról, amikbe öröm beleharapni egy jó kis brie, egy finom camembert. Tudja, miről beszélek? Nem vagyok gazdag ember, de van elég pénzem, hogy megadjam egy nőnek azt, amit megérdemel. Mr. Osborne, a vendége voltam ezen az estén. Azt hittem, baráti meghívást kaptam. És most azt ajánlja, hogy bűnben éljünk. Rosszabbat ajánlok. Sokkal rosszabbat. Arra kérem, hogy legyen a feleségem. Kérem, bocsásson meg. Igazán kedves magától. De merem remélni, hogy ez csak a viszki mondatja magával. Életemben nem voltam ilyen józan, mint most. Nézzen csak ide! Ne, most már elég volt ebből, Mr. Osborne. Kérem, üljön le mellém. Mrs. Palfrey. Sarah, a világ legboldogabb emberévé tenne. Mr. Osborne, kérem, hagyjuk ezt. Jöjjön, hadd segítsek, üljön ide szépen. Ja. És most szeretném, ha meghallgatna. Csupa fül vagyok. Egész életemben valakinek a lánya voltam, valakinek a felesége, valakinek a mamája. Életem hátralevő részét szeretném úgy tölteni, hogy egyszerűen önmagam legyek. És nem áll szándékomban férjhez menni. De van hely a szívemben a barátoknak. Akar a barátom lenni? Én túl mohó vagyok. Akkor ez ellen küzdenie kell. És most keresnénk végre egy taxit? There's a lovely lady that you really should see. To you she may be Sarah, but to me she's Mrs. B. She's got a hat on her head and a stocking on her feet. Gyönyörű volt, csak kissé meglepett. Olyan könnyen zavarba lehet hozni. Egy csöppet sem jöttem zavarba. Dehogy nem láttam, hogy elpirult. Kicsit korábban érkeztem a kelleténél, és nem akartam elvonni a munkától. Én meg eddig otthon ültem, és magára vártam. Nálam lesz a vacsora, már mindent előkészítettem. Csak nem maga fog főzni. De, és félek az ítéletétől. Lássuk. Mennyei. Komolyan? Komolyan. Mi a neve ennek az ételnek? Tagliatelle a zucchini, alla Ludovic.
Szentségeség. Talán a bor tette, talán az égető szükség, de barátságuk egyre jobban elmélyült. Néha úgy érzem, hogy rossz korban születtem. Miért érzi így? Nem is tudom. Azt hiszem, vonz a régi idők egyszerűsége. Miből gondolja, hogy egyszerűbb volt? Romantikus elképzelés a múltról, amit nem is ismert. És ha megbocsát ezzel, mintha feloldozná magát, amiért nem foglalkozik a jelennel. Különös. Rosie is mindig ezt mondta. Ó, kedvesem, bocsásson meg. Ugyan, semmi baj, semmi baj. Ha analizálnak, mindig megvizsgálom, ki teszi. Neki előítéletei voltak. Magának nincsenek. Én nem analizáltam, csak közöltem egy észrevételemet, mint a barátja. És az észrevétele meglehetősen pontos volt. A minap olvastam egy lapban aféle felmérést, vagy tesztet, ami azt méri, mennyire alkalmas valaki a barátságra. Gondolja, egy teszt ki tudja ezt deríteni? Nem tudom, próbáljuk ki. Miért is ne? Helyes, akkor el is kezdhetjük. Vendéglátó vagy házigazda szeret inkább lenni? Nos, élveztem az estét, amit a hotelban töltöttünk. De be kell vallanom, itt magánál jobban érzem magam. Ha egy barátja, akivel találkozója van, megvárakoztatja, mit tesz A? Türelmesen vár, míg a barátja megjön és megbocsát. B. Várakozik, de mikor a barátja megérkezik, óriási botrányt csap, vagy C. Dühösen távozik. Tudom, hogy nem várakoztatna meg, ha csak nincsen rá alapos oka. Úgyhogy én türelmesen várnék magára, és örülnék, hogy együtt lehetünk. Most nem csak rólam van szó, hanem bárkiről. De pillanatnyilag nincs más, akire gondolhatnék. Most maga az egyetlen barátom. Nekem sincs túl sok barátom. A barátokhoz is pénz kell. Mindnek állása van és kocsija. Egy jó barátot sohasem szabad elengedni. Nem hiszem, hogy bármit tehetek. Nézd, szerintem csinálhatnánk mást is, mondjuk a saját tesztünket. Rendben. Lássuk csak a kedvenc filmje. Az egyértelműen a kései találkozás. Kései találkozás? Talán nem látta? Talán láttam, de nem emlékszem. Ha látta volna, emlékezne rá. 18 éves voltam, amikor először megnéztem. Az volt az első randevum Arthurral. A film végén mindketten olyan szégyentelenül zokogtunk, hogy nem maradt más választásunk, mint egymásba szeretni. Mi a kedvenc helye? Minden szombaton, mielőtt a lányunk Elizabeth megszületett, a kastélyhoz közeli fogadóba mentünk, ami ott volt az apátság mellett, Beaulieuben. Finom vacsorát rendeltünk, aztán ott töltöttük az egész éjszakát, édes kettesbe. Aztán vasárnap délig csak heveréztünk az ágyban. Később megebédeltünk, és kiültünk a folyóparton egy padra, és néztük a naplementét. Egyszerűen tökéletes volt. A kedvenc dala? Annyit tudunk. Mennyit tudunk? Ez a dal címe. De maga túl fiatal ahhoz, hogy ismerhesse. Nos, talán. We know we may never meet again before
you go. Make this moment sweet again. We won't say goodnight until the last minute. I'll hold out my hand, and my heart will be in it for all we know. This may only be a dream. We come and we go like the ripples of a stream. For all we know. Csodálatos este volt, Desmond. Nagyon szépen köszönöm. Számomra is csodás volt. Jó éjszakát, nagymama. Holnap talán másképp lesz, a holnap már másé lesz. Annyit tudunk. Az unokája lírai alkat, Mrs. Palfrey. Igen, attól tartok, tőlem örökölte. Remek fiú. Bocsánat. A késői találkozás. Igen, ez a kedvencem. A tiéd is? Talán valószínűleg. Még sosem láttam. Hát, ez súlyos hiba. Tudod, én már vagy 100-szor láttam. Várhatok egy napot. De holnapra hozd vissza. De nincs lejátszóm. Akkor hogy akarod megnézni? Épp ezen törtem a fejem. Akkor gondolkodj csak tovább. Szerinted megoldható valahogy ez a kérdés? Nem látok semmilyen kiutat. Ez kivitelezhetetlen. Ne haragudj. Igen? Felteszem, nem lehetne... Hagyjuk. Arra gondolsz, hogy megnézhetnénk nálam, ha kicsit jobban ismernénk egymást? A nevem Gwendolyn Goose. Komolyan? Az én nevem Ludovic Meyer. Komolyan? Látod, ez már bíztató. Mindkettőnknek szörnyű neve van. Viszlát! Visszaintegetett. Jöjjenek vissza mi hamarabb.
Segíthetek valamiben? Fogadhatnak az itt lakók rokonokat? Ez egy hotel, asszonyom. Ezt én is tudom. De a fiam azt mondta, hogy itt nem engedik be a rokonokat. Akkor ön félreinformálták, asszonyom. Vagy inkább a fiát. A Claremont mindenki számára nyitva áll. Illetve majdnem mindenki számára. Miben segíthetek? Az édesanyám önöknél szállt meg egy időre. A neve Mrs. Arthur Palfrey. Mrs. Palfrey? Ó, hogyne, természetesen, ön a vendégünk. Ön bizonyára Elizabeth. Igen, én volnék. És ön kicsoda? Az igazgató. Summers? Mrs. Palfrey, a lánya van itt. Anya? Elizabeth, hát te meg... Nem kell felállnod. Na hát, micsoda meglepetés. Ha tudtam volna, hogy jössz, egészen másképp készülök. Ugyan már, anya, nem jó kedvemben jöttem ide. Csak nincs valami baj? Ami azt illeti, van. Desmond felhívott a minap. Teljesen ki volt borulva. Azt mondta, gyorsan kidobtad őt valami különös indokkal. Tényleg? Azt mondtad neki, hogy a hotelben nem lehet látogatókat fogadni. Az igazgató azt állítja, ebből semmi sem igaz. Az igazság az, drágám, hogy többször kerestem őt telefonon. Még csak meg sem próbált visszahívni. Ehelyett megjelent itt egyszer, teljesen váratlanul, a legalkalmatlanabb pillanatban. Hogy érted ezt? Egyszerűen más programom volt. Ha már elfelejtetted volna, drágám, elsősorban azért jöttem ide, hogy ne legyek a terhedre. És hogy hozzászoktassam magam a független élethez. Szóval azt akarod mondani, hogy még csak meg se szabad látogatnunk? Nem, dehogy, szó sincs róla, kedvesem. Csak próbáld megérteni, kérlek, hogy én szeretném itt kialakítani a magam életét, és meg kell mondjam, nagyon élvezem. Azt hittem, örülsz neki. Hogy ne örülnék? De látnom kell, hogy biztonságban vagy-e, és megfelelően ellátnak-e itt. Látod ott azt a finom úriembert, bajusszal, annál az asztalnál? Mi van vele? Megkérte a kezemet. Tessék? Miért vagy ennyire meglepve ezen? Természetesen nemet mondtam neki, de egy ilyen romantikus barátság az én koromban szó, ami szó, meglehetősen pesdítően hat. De kérlek, anya, nem gondolod, hogy kissé késő már az efféle? Nem tudom elhinni, hogy komolyan mondod. Akkor ne hidd el. Most mit csináljak? Summers! Jó Istenem! Mi történt? Hívjon mentőt! Gyorsan! Menjen már! Nincs semmi baj, Mrs. Arbuthnot. Mindjárt itt a segítség. Köszönöm, Mrs. Palfrey. Ne aggódjon. Itt nem hagyják, hogy meghalljunk. De ha mégis... Most inkább ne beszéljen. Mondjam meg, hogy miattam ne aggódjanak. Én már felkészültem az útra. Már réges-rég felkészültem. Én már felkészültem. Réges-rég felkészültem. A találkozónk, Mrs. P. ott lett volna azon a sarkon. Álltam ott, mint egy balont vagy 20 percen át. Közben 3 nő leszólított, és egy kutya körben nyaldosott.
Mi a baj, Mrs. P? Azt hittem, hogy már elmúlt semmi az egész, de nem érzem jól magam. El kéne halasztanunk a látogatást a Beaulieu kastélyhoz. Nagyon sajnálom. Gwendolyn már alig várta, hogy megismerje. Én is szerettem volna már találkozni vele, de talán jobb lenne egy másik alkalommal. Semmi baj. Hamarosan összehozzuk. Most visszakísérem. Tényleg megtenni? Igazán kedves. Köszönöm, barátom. A vidámságért felelős. Van befejezése is a mondatnak, vagy így függőben hagyja a gondolatot? Ludovic Meyer, aki a vidámságért felelős. Így fejezném be a gondolatot. Szerencsés vagyok, hogy így magába botlottam. Ez fordítva is igaz. Mrs. P! Mit tegyek, hogy Gwendolyn ne legyen féltékeny magára? Majd megmutatom a születési bizonyítványomat. Mindig el akartam menni Beaulieu-be. A szüleim szerint különleges hely. Igen, valóban különleges. Mint maga. Ő utasította, hogy ilyeneket mondjon a barátnőinek? Á, nem, csak magának. Elnézést, nem úgy értettem. Bravo! Bravo! Azon az ablakon könyököltünk ki, és bámészkodtunk Arthurral. Oly sok vasárnap. És tudtam, hogy ennek a nagy boldogságnak az emléke sosem múlik el. És idővel, ha elég szerencsések, hisz a végzetben, Mrs. Palfrey? Igen, azt hiszem, hiszek. De miért kérdezi? Eszembe jutott a film. Tudja, a kései találkozás. Ha ez nincs, nem találkozom Ludóval. Örülök, hogy valami kis szerepet játszottam a megismerkedésükben, de bizonyos dolgok mindenképp megtörténnek. A végzet oda vezet minket az útra, de a lépéseket mi tesszük meg. És azon kell lennünk, hogy mindenből a legjobbat hozzuk ki. Ez a legfontosabb, amit az életben megtanultam. Ne beszéljetek folyton rólam, a végén még zavarba jövök. Elnézést, de maga kicsoda? Maguk férfiak nélkül is tudunk létezni.
És ha nem hallotta volna, mi vagyunk az erősebb nem. Na hát ehhez nekem is volna némi hozzáfűzni valóm. Menjenek, sétáljanak egy jót kettesben. Szívesen elüldögélek addig itt magamban. Aztán később 3-asban megteázunk. Jó. Életének legromantikusabb emlékei, történései is szigorú gyakorlatiassággal voltak keretbe állítva. Érezte a jeleket, amelyek arra utaltak, hogy tovább kell lépnie. De ezúttal nagy kérdés volt, vajon hová és minek. Elvira N. Arbuthnot szeptember 10-én a Rosemont otthonban elhunyt. Szerető testvérei Constance és Dorothy gyászolják őt. Kedves Ludóm, nagyon élveztem a Beaulieu kastély környékén töltött napunkat. Ha van egy kis idejük, szívesen meghívnám mindkettőjüket vacsorára. Ígérem, még egyszer nem teszem ki magát a Clermontban kotyvasztott rettenetes kosznak. Hívjon fel, ha tud, szeretettel, Sasa. Desmondnak ír? Igen, természetesen. Csodálkozunk, hogy mostanában ritkán látjuk errefelé. Desmond fiatalember, akinek megvan a saját élete. Én mondtam neki, hogy maradjon távol a Clermonttól. Miért töltené a drága idejét vénemberekkel? Ugyan már, Mrs. Palfrey, mi folyik itt?
Figyeljük magát. És nem lehet nem észrevenni, hogy mintha kivetkőzött volna önmagából. Igazán, Mr. Osborne? És mi lett belőlem? Nem lenne jobb, ha az idejüket nem azzal töltenék, hogy rajtam köszörülik a nyelvüket, hanem szépen békén hagynának? Mrs. Palfrey! Sarah, mi rosszat mondtam? Mr. Osborne, azért jöttem ide, hogy békén hagyjanak. Nem azért, hogy megfigyeljenek. Nem azért, hogy ostoba pletykák célpontjává váljak. Nem szeretnék durva vagy udvariatlan lenni, de hálás lennék, ha a továbbiakban nem tartanának megfigyelés alatt. Elnézést. Elnézést, Mr. Osborne. Tudom, hogy nem akart rosszat. De szeretném, ha láthatatlanná válhatnék egy kis időre. Remélem, ez nem túl nagy kérés. Hívjanak mentőt! Sarah! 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 Mi újság? Eltört. Comnyaktörése van. Jaj, nekem! Szegény Mrs. Palfrey, ha comnyaktörése van, akkor kész. Mindig a dolgok napfényes oldalát látja. Én csak próbálok reálisan Nem, látni. csak önmagát adja. Képzelje, épp most vittem el Mrs. Palfrey levelét egy alaksori lakásba, a Westbourne Grove-ba. Vajon milyen ismerőse lakhatott? Mrs. Palfrey-t keresem. Uram? Mr. Meyer? Ludovic Meyer? Elnézést, hogyan? Éppen most vittem egy levelet önnek Mrs. Palfrey-tól. Én nem Mr. Meyer vagyok, hanem Mrs. Palfrey unokája, Desmond. Elnézést, fiatal úr, bárki legyen is. Mrs. Palfreynak csak egy unokája van. Igen, pontosan, én vagyok az. Különös, hogy csöppet sem hasonlít rá. El tudná mondani, ő hogy néz ki? Nem hiszem, hogy ezt kéne tennem. Hívja a rendőrséget. Várjunk csak egy percet. Szóval megfelel a valóságnak, hogy itt nem fogadhatnak rokonokat, igaz? Igaz. Különösen nem állrokonokat. Ez tényleg kész őrültek háza. Hát az... Elnézést, mit mondott? Engedjék el menni! Állítsák meg a csalót! Mit képzel megállni? Desmond! El akarta hitetni velünk, hogy Kicsoda? ő maga. Hát ő? Miért tartja a kezében Mr. Meyer levelét? Desmond! Hát, úgy tűnik... Most csúnyán rajta kaptak. Én vagyok Ludovic Meyer. Talán megmagyarázná, fiatalember? Tudják, mostanában írással foglalkozom. Nom de plume. Ez az álnevem, Ludovic Meyer. De hát miért nem szólt nekünk erről, kedvesem? Mi aztán tudunk titkot tartani. A maga helyében angol nevet használnék, az könnyen megjegyezhető és sokkal könnyebb kiejteni. Igaza van, ezt megfontolom. Hol van a nagymamám? Drága Sasha. Már megint olyan ostoba voltam, és újra elestem. Most már nem kell nyugtalankodnia. Itt vagyok. Nem akarok úgy meghalni, hogy ennyi idegen vesz körül. Szükségem van egy kis magányra.
nehogy eszébe jusson meghalni. Ha majd Elizabeth bejön, elintézi, hogy külön szobát kapjak. Majd én elintézem. Ó, drága Ludo, olyan boldog lennék, ha megtenné. És szükségem lenne még a saját köntösömre is. És még a verses könyvemre. Itt fekszem, és próbálok visszaemlékezni sorokra, de mintha mindegyiket szépen kitörölték volna a fejemből. Sétáltam, mint felhő, melyet szél hajt, céltalan és könnyedén. Az én Wordsworth-em. Hát persze, Mrs. P. És egyszer csak egy sor, egy sereg aranylilium tűnt elém. De hol is? A tópartján. A tópartján, a fák alatt. Ringtak, táncoltak, álmodtak. Elvesztek a sorok, mintha csak mind kitörölték volna a fejembe. A képalota nézte sok száz lengetornyát. A vízen, és egy zene volt a forrás. És a barlang egy ütem. Ritka művészet, ihlet és csoda, jégbarlangok és napfény, napfény palota. Sajnálom, uram, de most el kell mennie. Desmond, igaz ez? Micsoda? Azt mondják, komplikációk léphetnek fel. Tüdőgyulladás. Ugye, kedvesem? Nem tudom, meg kell kérdezni az orvost. Nem engednek be hozzá, hogy láthassuk. Még pár percre sem. Csak a közvetlen hozzátartozókat. Pedig mi is az ő családja vagyunk. Persze, hogy azok. Mindannyian. Csak várniuk kell, míg egy kicsit jobban lesz. Most jobb, ha mint hazamegyünk. Ígérem, hogy telefonálok, amint megtudok valamit. Hát itt vagy végre. Azon törtem a fejem, hogy hol lehetsz. Itt ültem. Olyan nagyon hiányoztál. Egy gyönyörű álmom volt a múlt éjjel. Láttam kettőnket az oltár előtt, az esküvőnk napján. Emlékszel rá, Arthur? Hogyne. Emlékszem rá. Akkor úgy éreztem, nincs nálad szebb férfi az egész világon. És én tudtam, hogy te vagy a legédesebb lány. Az egész földön. Úgy szeretném újra végigcsinálni az egészet. Így lesz.
Mrs. P, van egy meglepetése. Legalább megmondhatták volna, hogy meghalt. Számtalan üzenetet hagytunk önnek. Meg is hallgattam az üzeneteket, és azonnal vonatra ültem. Szegény mama, teljesen egyedül volt. Nem volt egyedül, az unokája végig mellette volt. Verseket olvasott neki. Desmond? Az teljességgel lehetetlen. Alig pár perce beszéltem vele telefonon. Ide sem érhetett volna. Akkor talán a másik unokája volt. Drága hölgyem, neki csak egyetlen unokája volt. Desmond. Asszonyom, egy fiatalember akkor is minden nap bejött hozzá, és verseket olvasott fel neki. Vannak emberek, akik egyszer csak belecsöppennek az életünkbe. És bármi rövid vagy késő is ez a találkozás, kitörölhetetlen nyomokat hagynak a szívünkben, a lelkünkben.